Te geci meleg van. A picsába. Bekussolsz te! Geci baba! Mi a fasz ez? Ez lesz az ebéd, bazd meg. Vigyétek vissza. Ez az ebéd, elteszed, kis hülye picsa, jó van? Bazd meg! Kapjad be. Húzod már innen a rettes potródat, jó van, ribot? A faszomba veled. Pucoljátok ki a cipőmet, jó van? Mi van, kisanyám? Mi a hézag? Hogy nye vagy? Utána van evéragul. Bazd meg! Rás, ráncs, gecó! Ha? Hát bassz meg, én azt mondom, tök mindegy, mit eszel? Úgyis ilyen véntrott lesz belőled, mint én vagyok, hát nézzél rám, hogy nézek ki. Hülye kis nyálas geci, takarodj innen! Te apád a hülye, te apád a hülye. Elkaplak és letépem a fejedet. A kurva életben. Bazd meg. Ez a kis pénam, mit csinál itt? Te is a kisebbet tudod bántani. Te vészszatyú. Itt fogsz az arcomba, kisfiam. Berepesztem azt a rettens rohadt kittines arcodat. Elmegyek szarni! Ügyél papírt. Elegem van ebből a kibaszott napból. Arra fejem is fáj. Mi ez a hang?